Sziasztok! Üdv a Gamerik csatornán, én Boci vagyok. És Kingdom Come lesz. Kingdom Come. Az én Kingdom Come. Na mindegy. Hasonló játékok közül csak tehát ilyen lovakkori, vagy középkori játékok közül csak a Medieval Dynasty az, amit így próbáltam, de én nem feltételezem, hogy a két játék akár csak egy picit is hasonszörű lesz. A korszakot leszámítva, amiben játszódnak. És ez a játék ugyanúgy a Game Pass része PS-en. Úgyhogy hát nézzünk bele, és aztán meglátjuk, hogy mi lesz. Charles IV, King of Bohemia and Holy Roman Emperor. Had a long and successful reign. The empire he ruled from Prague expanded, and his subjects lived in peace and prosperity. Csak a bohém szó miatt. When the emperor died, the whole empire mourned. More than 7,000 people accompanied him on his last procession. Na, tehát egy pár ember elment. The heir to the throne of the flourishing empire was Charles's son, Wenceslas IV, whose father had prepared him for this moment all his life. But Wenceslas did not take after his father. He neglected affairs of state for more frivolous pursuits. He even failed to turn up for his own coronation as emperor, which did little to endear him to the Pope. Wenceslas the Idle did not impress the imperial nobility either. His difficulties mounted until the nobles, exasperated by the inaction of their ruler, turned for help to his half-brother, King Sigismund of Hungary. Sigismund decided on a radical solution. He kidnapped the king to force him to abdicate, then took advantage of the ensuing disorder to gain greater power for himself. He invaded Bohemia with a massive army and began pillaging the territories of the king's allies. It is here that my story begins. De magyarok a gecik. Ez nekem ismerős. Szerintem én ezzel már játszottam. Yes. Jó, köszönöm. Vagy normál, vagy hardcore. De jó, hát akkor legyen a normál. Csataló. A királyfia az ilyen hát inaktív volt, nem ment el a megkoronázására se, és ezért került a képbe Sigismundus, a magyar, aki viszont 10 évek sanyargatta a népet. Talán hangos lenne.
is mennyire. Hát majdnem egy szintben van az én hangomban, sőt itt-ott hangosabb is. Kicsit visszavettünk a hangból. Mit csinált a nő a bányában? God bless. Same to you. Today's a scorcher. Megvárjuk a cinematikot, aztán megnézzük, hogy van-e benne magyar nyelv. Értem, némiképp érintettek vagyunk a játékba. Well, husband, how goes it? Good. I should get it finished today. Where on earth is Henry? I need him to run some errands. He was still sleeping when I És mi went leszünk, out. Henry? At this hour? Blue-blooded idler. Well, it looks like he was out all evening, drinking like a lord. Go and get the lazy bones up then. Quick clout round the ear should do it. A Kovács fia vagyunk. Mindig a Kovács fia, vagy a Kovács segéd a következő király. Henry! Get up now. Ébredjél There's föl, work lusta to be disznó! done. Get up or I'll come get you up, you slug of bed. Hear that? You'd better not vex him. Now get up quick. Your breakfast is on the table. Wait, what's this? Have you been... Oh, Henry. How Henry, many times have I told you a about 15. fighting? században vagy, ebbe bele lehet halni. It's just a scratch. Igen, You've igen, been at that erről sword play beszélek. again, haven't you? You'd better pray your father doesn't get to hear of it. Tüsszentesz egyet, belehasz, bazd meg. You know how he feels about it. Oh, don't worry, it wasn't that. I just scratched myself is all. Well, just don't come crying to me if Saját you do magát get sem. hurt. Jó, oké. Now get up, you rogue. Te zsivány, te nagyon zsivány. Van érdekesen tornyó feje van. Na most már gameplay lesz, vagy folytatódik a cinematic? Egy hosszabb sötét intermisszió után. Az igen. Hát töltőképernyőnk az van. Legalább emelkedne föl a kapu az ikonom, vagy valami. A kettős királyság két címer van a kapun. A fine state you're in this morning. What on earth did you get up to last night? Dumáltunk a tavernában. Táncoltam. Ez a kocsma. Biancával voltunk. Aha, hogyha itt választok, akkor erősítem a cuclit. Tehát a beszédkészségemet, az agilitymet, a vitalitymet, vagy a strengthemet. Vagy így döntjük el, erre mit ír fönn, mert nem látom. Aha. Aha. Az alapkarakterisztikát itt választjuk ki. Hogyha elbaszom, akkor ne aggódjak, mert némiképpen még tudok változtatni rajta. Hol legyen a speech? A fast, Bianca. I was with Bianca. We were, talking? Nem ezért választottam Talking, Biancát, were hogy you? dumáljatok vele, That's bazd what meg. you call it, Dumálni is a it? kocsmában is Stop it lehetett. now.
Well, I've got a feeling there's something you're not telling me. And it's connected with that New level scratch on your in hand. vitality, jó. And that suspicious looking character with a sword who turned up in town recently. Bianca miatt volt. Nagyon-nagyon hatással lehet Bianca a vitalitásunkra. Mit számít? Jó, most legyen egy kis agility. No, it's just Matthias was teaching me archery. Archery? Do you want to become a poacher? Biancával beszélgettem, miközben Matthias Matthias íjjal tanított lőni. Oh, come on. Teljesen I've jó. no interest in poaching. És It's just a hihető. bit of fun. Christ, give me strength. Just don't do anything stupid. For the love of God. Promise. I promise. I promise. Henry jó fiú lesz. Tartja majd az ajtót. Ez kérdés? Javassunk véget a dialógusnak. Most nem azért, de menjünk valamerre, mozogjunk egy kicsit. Az igen? Jó, kapásból van ott nekem egy ilyen HP csík, ha jól látom, amit már most nem tudok értelmezni. Ilyen szakaszos. És még a piros szakasza is el van választva egymástól. Ez eat, to eat any food, pick it up. Inventory in the tab, food select. Fölveszem és utána... Ez sajt, ne? Pick it up. Pick it up, ja. Oké, megnyomtam már régen, de ne érdekeljen. Ez volt a reggelünk, 2 sajt. You can't delay, no time to lose. Jó, én a izét akartam, az inventoryt megnyitni, de hát akkor föl. A fölfele gombbal hozzuk be a térképet, és miért nem a izével, a tabbal, a középsőgől. Minden játékban a tab a térkép, rohadjál meg. Jó, akkor le. Aha. Cheese. Eat. Drop, és ha jól látom, hosszal lenyomva itt, ugye? Tehát az ikon, az akar lenni. Jó, megettünk egy sajtot. Van nálunk ajtókulcs. Green shirt. Öreg cipő. Aha, és ott villognak, hogy mik vannak rajtunk, értem. És akkor ezen felül még lehet rajtunk páncél is, meg valami sisakszerűség. Meg nyaklánc, meg... aha, nyíl. Meg egyéb dolgok. Jó, mi van itt még? Weapons, armor. Ja, itt, igen, itt egyben van minden. A felsők közt hogy váltogatom? Most jobbra-balra nyomogatom, de... ja. L2. Aha, player. Main level. 1-nek a 3/4. Strength 1. És hol látom, ha van mit szétosztanom? Jó, akkor egyelőre ezt hagyjuk békén a picsába. Mint minden játéknál, gyerekek, ez is idő lesz, mire megszokom. Sit, akkor lesz rest, ha leülünk? Say apple. Nem tudom eltenni, miközben ülök. Én mondtam, hogy retardáltak vagyunk. Jó. Na, igen, igen. Az
Ez a reakció, amire elveszi, gyerekek. Az igen? Kézfejével vette el? Hozzuk el a tarisznyát is. Ott van még alma. Itt mindent elteszünk, mert... Tudunk ugrani? Aha, be tudunk jönni. Apple. Ki tudja, hogy mikor kell majd zabálnunk. Bár nem látok éhes, fáradt ilyen csíkokat. Az mi az? I'll have to get something to eat. I'm starting to get hungry. Eltettük a tál... zabot, vagy babot, vagy... Úgy, ne? Próbálom a tarisznyát is eltenni. Jó, úgy tűnik, azt nem lehet. Egyéb vázára meg ilyenekre nincs szükségünk. Bár nem tudom, miért van ennyi tarisznya, meg ezekben mi van? Meg miért van ennyi köcsög a polcon? Ez most ilyen szabad foglalkozásom, úgyhogy nincs annyira küldetés. Bele fogjuk baszni a fejünket, nem basztuk be. Campus. Godfather. Az a muter. Épp újra töltött a movesetje. Mit csinál a muter, amikor nem kötöget? Elmegy a kútra vízért. Hát ja, Fater hol van? Van itt neki egy kovács műhelye valahol. Értelemszerűen ott kellene keresni. Felfedeztünk Grindstone. Come here, I need your help. Jövök, atyám. Jatok, jó. What's the matter with you, Henry? Didn't you hear me calling you? Jézusom! Sorry, Father. I was taking a stroll and lost track of time. Bocsánat, Somehow I had a feeling I was seeing everything for the first time. Körülnéztem a How, my tanyán. boy? When are you going to My get some boy, sense? Anyway, we've a lot of work to do today. I'm finishing the sword for Sir Radzik. Inkább lennék apukával, az olyan zoralabb. With what? I'm running out of charcoal. Run to the market and buy a bag from the charcoal burner. I'll need some money then. Yeah, that's the other thing. Kunesh still owes me for an axe, a hammer, and the nails I sold him a month ago. Not to mention his debt from before. Go and tell him to pay up, at least for the axe and hammer, and then use the money to buy the charcoal. Kunesh? That drunkard? That'll be fun. Well, you're a big lad now. I'm sure you can manage. If not, tell him that next time I'll come myself and personally use that hammer Nem to azért, bang those de nails csak én into érzem his úgy, hogy ez a arse. fiú ez retardál. We'll be happy to hear it. Is that all? Not quite. The Chamberlain at the castle has the crossguard for Sir Radzig's sword, which I had engraved in Sasau. You want me to go and pick it up? All right. Money, charcoal, crossguard. Got it. Nem írod And fel? ale. Írd fel, mert el fogod Stop off felejteni. at the tavern on your way home. I know you'll be going első there útunk anyway az to see that behajtás girl lesz. of yours.
But make sure the ale's still cool from the cellar when you get back. Her name is Bianca. Right, so make sure Bianca draws me a nice cool one. Bianca. Run along now, work won't wait. Kuneshez megyünk. Quest log fölfele. Jó. Tehát kardvívó leckét kell vegyünk, zsákot kell venni, 10, biztos? Kunestől el kell venni a pénzt, gondolom abból lesz pénzünk, hogy hogy zsákot vegyünk, hogy jelölöm ki a küldetést. Jó, a C felé kéne szerintem először orientálódnunk. E. Ja, az az észak-kelet délnyugat. Nem figyeltem, Fater elmondta a beszélgetésben, hogy hol van Kunes? Vagy most úgy random indulunk meg valamerre. De Fater, mi amúgy miért élünk itt két fal között? Ja, mert ez az elő. Hey, villager, jó. Legalább írja, hogy... Vagy lesz neve is, ha beszélgettünk? Ezt azért jól lenne tudni, mert lehet lemegyek, azt mindenki villager lesz. Nem lehet vele beszélgetni. Megjött a mutter a vízzel. Mother. Bocsánat. A nők mennek a kútra vízért. Te vagy Becky, vagy Bianca? Nem, ez villager. Ja tényleg, nyelvet nézzük már meg. Cseszki. No. Most arra kíváncsi, hogy ugye az Aragami 2 Xboxon magyarul beszél, PS4-en nem. És ha letölteném ezt a játékot Xboxra is magyarul beszélne? Havel. Tobias Fejmen. Jó, vannak nevek. A fontosabb embereknek vannak nevei. Én Kujmárt keresem, vagy Qmárt. Ki vagy? Vanyek, Villager. Gambler, jó. Kitchen or the field, my fine wares will brighten your every day. Sorra fedezzük fel a dolgokat, trader, majd itt veszük meg a zsákot szerintem. Te vagy kunyár? Nem. A kocsma előtt eljöttünk és föl is fedeztük vele. Ez melyik a kocsma? Ez itt. Én úgy érzem, hogy a kocsmában lesz az, akit keresünk. Mindig a kocsmában van. You can't be serious, George. Insulting our king. What insult? I say only the truth. Sigismund has done only what he had to. He had to abduct the king. He had to lure his cousin Prokop into a trap and imprison him. He had to invade with his army of Tatars and besiege Kuttenberg. Why not? What is this Wenceslas for a king? The empire is falling asunder in his hands. The German counts elected Ruprecht of Folyik az értelmes vita a királyunkról, meg a tatárokról. Meg annak, akinek a királynak kellett volna lennie, csak nem jelent meg a koronázáson. I'm with you, Matthew. What's going on here? Deutsche spouting shit. What? Just Hát listen még and inkább you'll hear lennék for yourself. Matthiasszal is. Someone has to bring order and reunite the empire. What do I care about the Austrians? And nowadays, not even the devil himself can keep up with all the popes. Which is the rightful pope? The one in Rome or the one in Avignon? Do not blaspheme, Alex. No, it's true, though. Wenceslas is the king of Bohemia. Bohemian nobles are on his side. To hell with Rosenberg and his cabal. Sir Radzik,
is Wenceslas' commander-in-chief. He stayed loyal to the king. And if he heard you talking like this, he would have you whipped like a dog. Your dear will soon have nothing left to rule. Jobbs had to sell Luxembourg to help your king. South Bohemia is with Sigismund And don't forget about Kuttenberg, where Germans like you kissed Sigismund's feet to keep their heads. Yes, but Goodman Deutsch, this is pointless. Let us talk of more pleasant things. My words exactly. Deutsch has gone too far. Wenceslas is our rightful king. Deutsch is an idiot. But what can you do? I might have an idea. Deutsch deserves to be taught a lesson. Doesn't he, Fritz? You're too right, Matthew. Should give him a proper hiding. Are you mad? Do you want to end up in the pillory? Don't listen to Fritz. I've got a better idea. Deutsch was talking such shit, it made me think of that huge parliament. You know, the one right next to his freshly whitewashed house. You think we should redecorate for him? Count me in. Well, I'd rather torch it, to be honest. But throwing some tears all day. Szerintem ez, aki most szemben áll, meg a főszereplő, egy nagyszerű páros lehetne, ilyen Stan és Pan szintű. We're finishing Sir Radzig's sword. Kevin és Feri az meg a csúcsra tör a izébe. Középkorba. And it's our duty to defend the honor of our king. So, how? Are you with us? Na, minden baléba benne vagyok. Most hosszan töltsünk be néhány válasz lehetőséget szerintem. Jó, jó, nagyon jó. Benne vagyok. Oh well. Father can wait a while. My words exactly. I knew you wouldn't miss out on all the fun. Rossz csont gyerekek vagyunk, nagyon rossz csont. Összefestjük a házát, kemények vagyunk. Igazi lázadó banda. Remélem szarral dobáljuk meg mind a majmok. Remélem ennek következtében letartóztatnak. Na, ne állj már meg előttem. Ja, be kell állni arra, jó, már is. Ott az asszony, ez így nem jó, van szemtanú. És töltsünk be egy kis beszélgetést Matthiasszal. So are we doing this or not? Wait. We have to check that the coast is clear. Why? Deutsch is in the tavern. But maybe you noticed after all these years that he has a wife and a son. Igen, és az előbb az asszony ott ült veled szembe, értelmi fogyatékos barátom, nem láttad? Henry, you gotta lure her away somehow. Why me? Most is ott ül, bazd meg! Because you're the clever one. Yeah. Yeah. Hú, ez meg. Az értelem szikrája nem ebben az időszakban pukkant föl. Messze vagyunk még az okos eszközöktől, ugye barátaim? Most mi van? Írjon már valamit a játék. Matthias, nem te voltál Matthias? Matthew, Fritz. Igen. És komolyan olvasgatnom kell, hogy mit kell csinálni. Ez side küldi lesz, nem? Teljesen jó. Várjunk, csak a C az ott volt, ahol kb. Mi is lakunk. Van a vár, az előtte levő. Itt volt a vár, itt lakunk mi. Az egyen lejjebb van. Most akkor ennyi, abba hagytuk? What the? Good day, Henry. Hát jó, megyünk a C-hez. Jó, úgy mutatja a betűket most már, nézzétek, csak már nem csak észak, dél, nyugat, kelet van, hanem... Stilt, most stilt ezek?
Ja, észre se vettem. Menjünk nyíregyenesen a C felé. Beszedjük a manit. Szevasz, ló. Már felfedeztük a tradert. Hey, Kunas! Te vagy Kunas. Kunas. God be with you, Kunesh. What do you want? God be with you. My father sent me to get the coin you owe him for the axe, hammer and nails. I've got nothing. Clear off. You know you owe father for a lot more than just the axe and hammer. If he went to the bailiff about it, you'd be in deep water. At least pay for the tools if you can't pay for everything. I told you I have no coin, you bastard. Get the hell out of here, or I'll use the axe on you. Look, I know things aren't easy. Your wife ran off, booze is dear these days, and you're as much use as a square wheel. It's no wonder you're short of coin. Jobbakat mond, mint a Debt's a kinéz. debt, and I can't leave here without something. You son of a whore. How dare you speak to me like Jó, hogy that? speakre Didn't your thieving építettünk. father teach you any manners? Nagyszerű No? Well, I'll kifizetődött. teach you then. Jó van. Farewell. Ó, a bunyó lesz? Na nézzük, mik ezek a csíkok. Opponent. This indicator shows roughly how much health your opponent has left. Mennyit vesztett. Your wounds. Ott lesznek a sebeim, vagy a lábam, kezem gondolom. Stamina. Az a sárga csík. Igen. A health-em a piros. Jó. R3 lock an opponent, kick, R1 job, az a pofán verjük az R1-jel, R2-vel, strong, hát jó. L1-jel blokkolunk, el ne felejtsem, bazd meg. Jó, hol vagy? Anyád, blokkoltam, geci. Rúgjad meg fele, rúgjad! Ez kitér! Bugger! This won't take long. Nyomtam az L1-et, bazd meg! Te hülyére ver minket. Kurva szádat, jó van, megvan. Rugom. Ütöm. Gyere, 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 rugom. De hamarabb rúgtam. God damn! De én rúgtam előbb, geci. You had it coming, you pup. And your old man can fuck off too. I feel quite hungry. Hey. Hát de...
tényleg megérte speechre adni, amikor törvényszerűen bunyó tutoriál volt, és hülyére is vertek. És így értitek, ha nem nagyon ad a játék sikerélményt, akkor nem értem, hogy én nekem ez miért legyen szórakoztató. Tehát én értem, hogy nem kellene minket azonnal királlyá koronázni, meg nem kellene mindjárt a fekete sereg élére állnunk, meg ilyenek, de azért valami kis sikerélményünk legyen már. Jó, megyünk a mutterhoz, aki föltápol minket. Előbb elsírjuk a panaszunkat apukának, az oda megy, agyonveri. Hát oda ment a debil gyerek, de azért a fater se százas, hogy a debil kölkét oda küldi, aztán hülyére verik. Ha mondjuk el faternak mi történt, mert ő tűnik egyedül kompetensnek. Yeah, about time. Have you got everything I wanted? When I asked Kunesh to pay, he fought me instead. That bastard. You don't look too bad, though. Did you get the better of him? I'm fine, but he didn't give me the money. Ah, it doesn't matter. I'll sort him out this evening. I've no time for him now. But without Kunesh's money, I can't buy those other things you wanted. Here's coin for the charcoal and the ale. És ad ő pénzt, hát behalok, bazd meg! Miért nem kezdted ezzel, fater? Jó, menjünk mutterhoz, tápoljon föl minket a faszba. Feltéve, ha visszajött már a kútról. Elfogyott a festék, vagy mi a fasz? Mutter, bevérzett a szemem, adjál valami hílt. Mutter. Restroomba vagy? Te nem hílelődök, ha megeszek valami almát, vagy ilyesmi? Nem, semmi nem történt az almától. Mutter! A kurva szádat, gyere ide! Ma? Ma? I'm hurt. Szarb! Anya, van sebb vér, nem áll el. Anya! There you are, good as new. Jézusom! You ought to learn to do that yourself. Thanks, Ma. Ja. Az R3-at nyomom, hogy siessen a karakter. Nem tudom miért. L2-vel se fut gyorsabban. R1, L1, semmi. Jó. A Kunesh szarrá vert minket, gecire jó. Hey, Henry's come. God be with you. Take care. Tíz kell nekem. Aha, jó. Térjünk vissza az üzlethez. Elfelejtettem, mennyi kell. See you later. Megvettük? Nekem a izé kell. Hol vannak most a izék? Az inventoris cuccok.
Can delay. Miért nyomom folyton? Hol voltak az inventoris cuccok? Vagy a fölbe, vagy eleve? Ezek a küldik, igen. Combat skills, buff, reputation, inventory-ja. Úgy. Megvettük ezt a kurva szar izét? Nem vettük meg. Mi a fasz kérdeztél akkor? Mit kellett volna nyomni? 50 van nála még mindig, akkor nem vettük meg, akkor biztos. Hackcapped, igen. Tuti? Meg van véve? Do you have eaten in your basket? Mi még nem fizettük? Check basket. Close the deal. Bazd meg! Mi az a hegel? I'd like Megvan? to discuss the price. Aye. Akkor dozzunk, geci. Oh, that's a decent price. Megvan, jó, oké. Te vagy-e? Have you recovered from yesterday's great wound? No, it was nothing. Except Mother noticed and had a word or two to say about it. No mother's happy when a son starts to take an interest in swords. Where there's weapons, there's death. The question is, what do you want? I don't want to rot in this hole forever. Akarok kardozni, oda akarok menni Kuláshoz, és szét akarom szabni a seggét. Spoken like a man. And as it happens, today's your last chance. I have to leave. So, are you ready to get stuck in? Bocsánat. Még mindig 5-ös vagyok. Let's do. Yes. Let's go. All right, I'll wait on the ground by the sheepfold as usual. Rakes, spades, forks and axes. Contain Mother Nature. Lace, linen, silk. Come right up and take some home. Jövök, haver, jövök. Itt a birkák közt fogunk kardozni? Barka, barka, barka! A barkákok, itt vannak a barkákok. De barka. Asszony, mit csinál a fiú? Odakint a füvent kergeti a barkákokat. Annyira aranyos, mikor fut a barkákokkal. Bassza. Elértem a harci arénát. Ja, ez itt. Ahol tartják a barkákat? Az a harci aréna? Hey, itt vagyok. So, can we get started? Azért jöttem utánad, baszod. We can. Good. And since today's the last time we'll be seeing each other, you can show me everything I've taught you so far. Semmit nem tanultam még. És vakarddal nyomjunk? Van kardom? Let's start with the basics. Keep moving. Your life depends on it. Ugyanez a mechanizmus, mint... All right. Now try to hit me. You have to put your weight into your attack. If you just fiddle around, you'll get nowhere. Try slashing from different sides. Unpredictability is the key. Never repeat yourself.
Very good. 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 Once again. Good. Once again. All right. The point of the blade is for stabbing. Try it a few times. Nice. Nice. Not bad. Again. Good, good. Let's try something else. One strike, I can fend off without a sweat. But if you chain your strikes, I'll have a much harder time. As soon as you land one blow, follow it with another. All right. Now you're getting it. All right. All right. That's enough. I don't know about you, but I'm tired and thirsty. Remember though, train hard. No one becomes a master. Ugye nem baj, ha nem érdekel a többi. You have to work and work. And the main thing is to use what you learn. Menjünk D-re. Vagy E-re. E-t nem megcsináltuk már? Nem te voltál E? Már nem azért. Arra van F is. Remélem te vagy F. Greetings. Hello, hello, hello. Ismerkednék ám. Kurva nagy fakardom van, ha? Ja, nincs. Hát hol van, hol nincs, ilyen. Na, elcsaljuk az asszonyt innen. Hello! What do you want, lad? I just went by the tavern and your husband was in there talking nonsense. I thought hogy ne lásson senki, és hogy névtelenek maradjunk, egy okkal elcsaljuk a nőt. Mert akkor biztos nem mi voltunk, értitek? Tehát... King Wenceslas is a drunkard, that sort of thing. Some people took exception, so I thought... God almighty, the fool. Next thing he'll start on about the popes. He might have mentioned the popes too. Thank you for telling me. I just hope I can catch him before he gets into another fight. Bocs, hogy megvárattalak, kardoztam. Aztán fiúk, ha már így cimbik vagyunk, megverjük a Kunest is együtt négyen. De tudtam, hogy szarral fogjuk megdobálni. What are you waiting for, soldier? Fire the trebuchet! For king and country! For king and country, my ass. This is all good, clean, fun. Nearly as good as having that traitor in the pillory. Nearly. Now that would be sweet. That's for Sigismund. Woohoo! Eat shit, Docious. You bastards! What the fuck do you think you're doing? Hey, Hans, can't you see? We're decorating your house for you. It's like your old man was saying in the tavern about that traitor Sigismund. We're just doing what we have to do. Horse Hans! I'll make those smiles off your faces! Oh, I'd like to see you try. What are you doing here, Zbigniew? Hanging out with this poxy Kemény Dasher? fenyegetőzések mennek 20 méter Maybe you'd like to try out the távolságból. latest German fashion. Fucker! I'll make you pay for that.
A kurva száda. Hol a többi? What are you doing? For God's sake! Stop right now! The catchpole is on his way! A kurva szádat, ezeket bezzeg meg tudjuk baszni. Run, you cowards! Mit éltátok meg magatokat? Hé, várjatok meg! Elmegyünk a kert végébe, azt ott örülünk magunknak, vagy mi a fasz? Hello, épp menekülök. Most dobáltuk meg valaki házát szarral, aztán hülyére vertük őket. Ó. Oh. És kacok hova mennek? Átfutott a faágon, én is át tudok futni a faágon. Hé, hello, erre is te mászkálsz, szia! Ja. Amúgy bukik rám a csaj, csak most egy kicsit szarszagú a kezem, így érthető, hogy nem akar velem beszélni, amúgy teljesen jók vagyunk nála, biztos vagyok benne, hogy ő lesz a feleségünk. Azaz, jó felé veszitek az irány, srácok, Kunast is meg kell verni a picsába. Most én amúgy jó, hogy velük megyek? Vagy ez a lényeg? Vagy ők már csak botoskodnak, vagy NPC-skednek, és körbefutják a telepítést 6-szor, vagy települést 6-szor. Én szerintem teljesen rosszul jöttem. Vagy de, na itt megállunk, itt... Beszéljünk a Friccel. Well, we sorted that Deutsch out. That was pretty close, eh? That old bastard didn't stand a chance. True. Jó van, akkor küldi volt az is, hogy találkozzunk itt velük most. Ha nyílegyenesen átjöttem volna arra, amerről jöttünk, akkor még itt várhatnék egy órát, mire ide futkározni. Good point. It's not as if anyone really likes the Deutsch. Anyway, nice job at the Deutsches. Never a dull moment with you lot. Jézusok. I'll have to get something to eat. I'm starting to get hungry. Azon nem újjon, bazd meg, megzabálunk egy almát. Inventory. Say apple. Hát nem nagyon ment vissza. Kéne nekem egy bot vagy valami fegyver, azt megbasznám a Kunast. Szia, Kunas. One beating wasn't enough for you? But you still owe my elég. father. You'll get nothing from me. Tell that to your old man. I'm telling you, lay one finger on me and I'll have you thrown in jail.
De ennek a fasznak nincs semmi. Hol a kalapácsa? Visszaveszem. Nem tudom, el lehet-e venni, de... Ez a Kunás néni. Épp nagyon használja. Megvárjuk, amíg már nem használja, azt kifosztjuk. De ennek nincs semmi, amit el tudnék lopni. Ha lehet egyáltalán lopni. Bár kiírta, hogy trespassing, amikor bementem. Tehát illetéktelen vagyok, csak hát nincs mit elhozni. Úgyis odafigyel. Most teheteskedünk, megvárjuk, amíg ott hagyja a baltát a faszba. Azt ellopjuk a picsába. Normál esetben amikor a balta bele van a tuskóba, kiszedném onnan, azt fejbe kurnám vele a csávót, mert olyan nincs, hogy igényt tartok valamilyen eszközre, de nem fizetek érte. A mocskos büdös tolva így. Fognám, azt fejbe kurnám a baltájával, vagy éjszaka átjönnék. Fasz tudtak itt még a gyilkosságról ebben a korban. Mi lenne kijönnének a helyszínezők? A faszomat éjszaka átjönnék, késsel, beledöftném a csávónak a szívébe, azt jó van. Ami mozdítható, azt megvinném. Ja, igen, kicsit sokat játszok erőszakos játékokkal. És van egy egészséges igazságérzetem. Na jó, az, hogy megölném a faszba, az szerintem annyira nem azt jelenti, hogy egészséges igazságérzet. Igen. Hopp. Balta szabad. Szavasz. Jó, ennyi. Volt még pár cucc, de már nem emlékszem, még voltak, úgyhogy baltát azt elhoztuk. Na, beszélgessünk Elvel. May the Lord watch over you, Henry. Hello. Jöttem a faternak piáért. Kell neki egy kis... Allé. Nincs lockpickem. Hát jó, akkor megvesszük, jó? Most már kezdtek rácuppanni a lopásra. Bianca, ja, hogy a kocsmáros jánya Bianca. You're looking well today. You too, handsome. What brings you here? Just ale. What else could I Hát expect csak from a jöttem. village lout? What will it be then? Ragamuffin? És most dumáltunk is.
Greetings, Henry. Szia. I need ale for father. Azt már tudjuk, már megvettük. Aye. Bring me a cool one from the cellar. But of course. Goodbye. Here you are. Thanks. Ja, hogy így odaadta volna, feleslegesen vettem sört. You can pay me back this evening. Out of the question. Here you go. And this evening I'll have something more for you. I can't wait. Thanks. You'll have something to look forward to this evening. You too. Oh, Welcome, by the Henry. way, that shifty-looking fellow was asking after you. Vaniac. I Waniak. suppose. He's a man who makes his coin robbing honest wayfarers. I'm sure of it. I'll be happy when he's gone for good. But what in heaven's name are you up to with him? He promised to teach me how to use a sword. What use would that be to you? Enough. You sound just like father. I'll be going now. See you this evening. Hal, I've got something special for you. Is that so? Now what would that be? Tartogatunk, Szívjunk snacks. valami speciális. You're an angel. I hope you'll thank me properly later. You bet I will. Találkozunk este. Ja. Ja, hogy nyissam ki, értem. Come right up and take some home. Come on up and take a look. Menjünk, nézzük meg D-t. Megzabálunk még egy almát. Mert az jót tett a HP-nknak. Hát vagy nem. Mertem remélni amúgy, hogy van itt egy útvonal. Be with you. I'm with you, Henry. How are you? Father sent me. We're forging a sword for Sir Radzig, and the chamber. Jó, megdobáljuk szarral a Deutschnak a házát, de nem fogjuk beköpni, azért nem vagyunk spicni. Here, the Chamberlain gave them to us for you. We looked them over. Beautiful work. I've never seen anything so fine. I can't wait to see the sword. Just make sure you don't botch it. When did I ever botch anything? Where shall I start? Ah, shut up and give me what I want, or I'll kick your ass this evening. Right away, your lordship. Magnificent. Shame I can't keep the sword for myself. Well, I better go if we're to get the job done by this evening. Godspeed. See you later in the tavern. Certainly will. After today's work, the ale might even be on me. Hű, adott új kardot. Nem tudom betenni a... Nem tudom. És a kardot? Nincs is kard. Jó, menjünk a paterhoz, domáljunk vele.
Pedig itt egy csomó kard, elhoznék egyet, az Kunes kinyírám a faszba, nagyon felbaszott a Kunes. Yeah, about time. Have you got everything I wanted? Igen. I have charcoal, the hilt, and the ale. We can start. Good job. Let's have it then, son. Well done. Right. Let's see what kind of job the master in Sasau did for us. Look at that, lad. Well, that's what I call craftsmanship. What does the inscription mean? Damned if I know. Doesn't look like Czech to me. Latin, maybe? Lord Radzig ordered it. Oh, this will be the finest sword I've ever made. We got the charcoal? Good. Then fire up the forge. We'll put it all together. By the way, someone paid me a call. I reckon you might know what it was about. I'm not sure. Really? Because I'm pretty sure you and your friends threw dung at Deutsch's freshly whitewashed house. He was here with the catchpole earlier, and it was not a friendly visit. What got into you, Hal? That Deutsch was talking treason in the tavern about Sigismund and the king. He got what he deserved. Got what he deserved, did he? You can go and clean up the mess you made and apologise to him. I have a trade to run. The German pays well, and having my son in the pillory helps nothing and nobody, least of all the king. You understand? Yes. Look me in the eye, Henry. Do you understand? I understand. Good. Then we'll never have this conversation again. So you think it's right to let traitors speak ill of our king? The boy gets caught making a fool of himself, and he still hasn't learned his lesson. So Deutsch spouts rubbish, and what? You turn into a common thug. You might win a fight with violence, but you'll never win an argument. Remember, Henry, if you want to convince someone that they're wrong, try using your mouth and not your fists. The furnace is ready. Right, we'll do the grip. I'll heat it up, and when I take it out, you slip the grip on so it fits exactly. You know what you're doing. Do it. Good. Once more. Remélem amúgy, hogy ez a mi karnunk lesz. That's it. Done. Now file it down so it sits well in the hand. I'll prepare the guard. Keresztvas. Father, why did you leave Prague? Who ever heard of a master swordsmith making horseshoes in a village? I had my reasons, Hal. And here I have your mother and you. Why would I want any other life? Do you remember Emperor Charles? I do. Life was good under his reign. Better than now. He built half of Prague, and a score of castles, had a bridge made over the Moldau, and founded a university, and all without a war. He knew how to rule. Better than Wenceslas. Better by far. But Wenceslas doesn't have it easy. It's hard to step into the shoes of someone whose like is born only once 1,000 years. What about Sigismund? You think Charles would have brought an army down on his own people like Sigismund?
No. Wenceslas may not be the equal of his father, but Sigismund, he brings shame to the royal name. How's it going? Give it here, and we'll put it all together. Jó, melkosan döfte magát a fotel. It's magnificent. Indeed it is. The Lord be with you. My father sent me for those nails. Good day to you, Teresa. They're ready. Will you fetch them for me, Hal? They're in the trunk in the living room. Henry, are you all right? Most azért mondod, mert szarszagú a kezem? Vagy mert hülyére vertek? Szia, Tereza. Mit rögsz? Nem lehet megütni. Nem ték. Nem ték. Köszönöm. Here are Tessék those a nails szögek. you wanted. Thanks. So, how's Bianca? She's fine. Why do you ask? That Just will wondering, do. Go and get will you be those going to damn the dance nails. this evening? We will. Maybe we'll see each other there. Anyway, mustn't keep you. I'll be on my way. That sword is truly beautiful. Anyád Fine, picsája. lass, Neked eh? ott van Bianca, he? Bár mondjuk Tereza nekem Now is stop jobban tetszik. staring at her and come and see this. It's time for the trial by fire. Edzük meg tűzben. Vagy a tűznek a próbája. We did a fine job. I would expect nothing less from such a renowned swordsmith. Those days are gone, sir. But you haven't lost your skills, though. Would you like to try it? Sir, what good is a sword to a Let commoner? him try it. You still have a lot to learn. Ask your father to show you how. He knows what he's about. Learning his trade will serve him better in life, sir. Perhaps. But who knows what the future holds for each of us. I see that you almost have it finished. It just needs a polish, then Henry will bring it to you. Excellent. Fine work, very fine. A sword such as this will bring honor to its bearer. What say you, Svan? True, Sir Radzik. If I'd have had its like back in Nicopolis, things would have worked out differently. How odd to find such an accomplished swordsmith working in a place like this. Mi az lőni akarsz vele? Bazd meg, mi a fasz nézel? Fortune in Prague or Vienna. You're right. It's a very long and peculiar story. I'd be glad to listen to it over a cup of wine, but duty calls, and I must leave. Here you are. Learn from your father. He truly is a master of his craft. I'm sure our paths will cross again. He certainly will.
Once it's ready, send your son up to me with it. Good work, Martin. Sure. Mikor lett körbehúzalózódva a markolat? The honor is mine, Sir Radzig. Thank you for the hospitality. A long, peculiar history. That was a long time ago. I might tell you about it sometime, but not today. Will you teach me how to use it like Sir Radzig said? Why? Well, it could come in useful. Maybe I'll travel a bit before settling down. I'd like to know more than the tavern on the green and the forge. You know the trouble with an adventurous life, son? It can end before it gets started. I might teach you how to handle a sword, and then someone will shoot you with a crossbow as soon as you set foot outside the house. You talk as if you've seen it happen. A man my age has seen a lot. Being a blacksmith might bring no glory, but it has its benefits, like keeping your head on your shoulders. I want to end my days in Skalitz, here, Lesz itt beneath éjszaka? the linden tree. Mert én még ellátogatnák Kuneshez. So do I, one day. Még egy First, I'd like to nyílpuskával. see the world, meet new people. Meet them or beat them? Meet. You have to keep going on about it. Then you've no need to learn swordplay. A messenger. He was in a hurry. What's Hírnök happened? érkezett. Azt hiszem megjöttek a magyarok. Listen to me, Al. Listen carefully. Take the sword, go into the house, and grab anything else important from the trunk. Go to the castle. Hurry. What about you? Your mother is in the village. I'll fetch her and we'll follow right behind. I'll go with you. No. You'll do what I say right now. Give the sword to Sir Radzig. If anything happens, he'll take care of you. He owes me. Hajós tramajtok voltak. Quickly! We have to close the gates! Move! Come on, we're closing! Move it, people! Come on! We're running Come out of on! time! Oh, Henry! Thank God! Get inside, quick! We have to shut the gates! Keep running, people! Come on! Mind this. Én azt hittem elsőre, hogy You're megállít. mad! You can't go back! Ah! Get through the gates! Hát igen, nem az eszélyet, hogy szeretjük a Henryt. Ezért mondtam, hogy a történet a Kovács fiáról szól mindig. Vagy a Kovács segédről.
Menjünk figyelmeztetni a másik városkát. A Kovács fia. Nem mondtam. Ezt csináljuk, ránolunk. Ride to Thornberg, get a horse. Hát a lovat nem nagyon lát. Megnézzük, le tudunk-e keresztbe szánkázni a hegyen. Nagyon bibisek leszünk, ha itt leugrunk. Ott a hol... Ja nem, ez egy tuskó. Teljesen jók voltunk. Staminába került ugyan, de leütött. Anyát picsája, hé. Mi a fasz van? Hello. Nem látok szart se. Mi a fasz történik? Ja, mi van a bokorban? Mi elkaptak a bokorba? Mi történt a bokorba? Megbasztak a bokorba. Jó, itt a vége. Gyerekek, az elejétől fogva nem tetszik. Én elhiszem, hogy ennek vannak rajongói ennek a játéknak, de én nem fogok közéjük tartozni. Tehát a főhősbe, akikkel vagyunk, nem fogott meg semmi, sőt, kifejezetten unszimpatikus. És szerintem az, hogy a Kunes hülyére vert minket, az nem az egyetlen egy ilyen dramaturgiai mélypontja lesz ennek a játéknak. Úgyhogy ez szerintem csak további hasonló incidenseket tartogat a számunkra. Kurvára nem érdekel, és kurvára nem akarok benne részt venni. Akkor ezerszer inkább már a Medieval Dynasty. Vagy Medieval Dynasty. Ezt meg hagyom a picsába lógni. Ez egy fasság. Na jó, az sziasztok, lehet szép napotok.